The human race is in a unique position. Születéskor az idegrendszerünk nagyon éretlen az állatokhoz képest. When we are born, our nervous system is relatively immature compared to other animals. Erre úgy tekinthetünk, mintha a természet vagy a Jóisten egyfajta alkut kötött volna. We can look at it as a way of a bargaining of God with the human race. Egy éppen még világra hozható koponya méret. Because we have a size of a skull that is just about big enough to still be able to be born. Ugye, ami az újszülötteknek különösen nagy arányosan. So in relation, in proportion to the rest of our body, newborn babies have a very big skull. És a női medence között, ami ugye a felegyenesedett tartástól megváltozott, módosul. And then the other end of the bargain is the size of the pelvic bone, which has modified in humans because we are standing erect. Minél nagyobb fejjel kell születnie az emberi faj kicsinyeinek, So the offsprings of the human race have to be born with as large a head as possible, hiszen az agy arány a testhez képest jóval nagyobb, mint because más fajoknál. the proportion of our brain compared to our body is much bigger than in the case of other species. Ennek az ára viszont ez az idegrendszer éretlenség. And the price that we have to pay for that is the relative immaturity of the nervous system. Mindannyian viszonylag koraszülöttek voltunk más fajok kicsinyeihez képest. So in this regard, we are all prematurely born compared to the offsprings of other species. Ezek után az első években mindannyiunknak be kell járni ezt az érésnek az útját. And therefore, during the initial years, we all have to go through a maturation process. Ugye itt nagyon erős a biológiai, genetikai meghatározottság, ezt előhúzalozottságnak is szokták nevezni. There is a very strong biological and genetic determination, which is also called pre-wiredness. Ugyanakkor erre úgy is tekinthetünk, mint egy nagy lehetőségre, és talán Pikler Emmi így is tekintett rá, But we can also look at this fact as a great opportunity, and I believe Emmi Pikler took it as a great opportunity. ugyanis a bánásmód és a környezet mégiscsak nagyban befolyásolhatja ezt a fejlődést. Because the environment and the way of treatment has a huge influence on this development. Az első években a gyerekeknél párhuzamosan zajlik a saját testműködésének és a környező világnak a felfedezése, megismerése. In the initial years, the children parallelly explore their own body and their environment. És nagyon fontos, hogy ez milyen környezetben történik. So it is very important what kind of an environment it takes place in, Tárgyi értelemben és emberi értelemben. both in the material and in the human aspect. A Pikler pedagógiában játéknak tekintünk a születéstől kezdve minden önindított, a spontán autonóm tevékenységet. In the Piklerian pedagogy, we consider every self-initiated, autonomous, spontaneous activity as a play, Különös figyelemmel a szemkész koordinációra és a kéz használatára. with special attention to the eye-hand coordination and the use of the hands. Csak megjegyzem, hogy a kéz érése még 12-13 éves korban is zajlik. Let me just mention here that the maturation of the hands goes on to age 12 or 13. Ez egy régi fotó a csecsemő otthonból, az önálló játékról. This is an old photo from the infant's home to illustrate independent playing. Több ilyet találnak abban az albumban ott az asztalon. You can find several similar photos in the album on the table back there. Ők pedig mai gyerekek egy Pikler játszócsoportban. And these are some children who have currently taken place in a Pikler parent-child group. A Pikler házban már 70 éve végzik és végezzük a megfigyeléseket. We have been doing observations in the Pikler House for over 70 years. És úgy látjuk, hogy a szabadon mozgó és játszó gyerekek az önálló játék során nagyon hatékonyan szerzik meg ezt a tudást önmagukról és a világról. And we see that the children who have the opportunity of free playing and have autonomy can very easily get this knowledge about themselves and about their environment. Ugye itt a Pikler ház látható, és Emminek egy fiatalkori fotója. You can see a photo of the Pikler House here and a young photo of a photo of the young Emmi Pikler. She must have been a very modern and a very brave woman.